Hi everyone, hope you well. Happy New Year! Boldog új évet mindenkinek! A mai órán erről a 3 betűről, illetve 2 betűről, és a harmadik az egy betűkombináció, amiről fogok beszélni. Nézzük a hangoztatását ezeknek a betűknek. K, k, és k. Isn't it silly? Hát nem vicces, hogy mind a 3 a k hangot kapja. Beszéljünk először a k és a CK kombinációról. A K betűnek a neve az angolban K. A betűnek a kiejtése K. Ugyanúgy, mint a magyarban. Ez a betű ritkán áll két magánhangzó között angol szavakban, viszont van egy-két szó, nagyon kevés, ami K betűvel kezdődik. Most ami eszembe jut, az például a key, ez azt jelenti, hogy kulcs, kale, ez pedig zöldség, ez a káposztaféle, kelkáposzta valami. Aztán a K betű sokszor szerepel a C betű után, a CK betű kombináció, angolul CK, mert a C betűnek a neve, angolban a C, A, B, C, az ABC-ben, CK, ami nem Calvin Klein, a ruhamárka, hanem a hangoztatása ennek a betű kombinációnak, ugyanúgy K, mint ahogy a szóló K betű. Ez a CK kombináció viszont sosem szerepel a szavak elején. A szavak közepén és a végén lehet. Nézzünk példákat. Chicken, ticket. Aztán van a szavak végén check, vagy például black. Te is próbálj kiejteni ezeket a szavakat. Még egyszer. Chicken, ticket, check, black. Most térjünk át a C betűre. Letter C. A kiejtés ennek a betűnek 2 lehet. A videó elején már mondtam, hogy ez is K, illetve lehet S is. Most átbeszéljük, hogy mikor, melyik hangot kapja. When the letter C is in front of E, I, Y, the pronunciation is S. Tehát, hogyha a C betű az E, I és Y betűk előtt szerepel a szavakban, akkor kapja S hangot. Például cell, city, cycle. When C is in front of any other letter, the pronunciation of this letter is K. Akkor kapja K hangot a C betű, amikor bármilyen másik betű előtt szerepel a szóban. Itt már az előzőnél volt a cycle, itt van egy C betű a L betű előtt is, a kiejtése K. Nézzünk más példákat is. Camera, cup, cover, bacon, calcium. Itt az utolsó szóban 2 C betű szerepel, az egyik az A betű előtt van, a hangoztatása K, viszont van egy másik, az pedig az I betű előtt szerepel, ott viszont már S hangot hallasz. Mondjuk itt is a szót, calcium. Itt van egy olyan érdekesség, szabály is, hogy a hosszabb szavak végén a C betűnek a hangoztatása 99%-ban, mert azért lehetnek kivételek az angolban, nagyon sok kivétel van, K hangot hallat. Például itt van ez a szó, fantastic. Most ide a videó végén leírok szavakat, te pedig próbáld őket kiejteni. A kiejtési megoldásokat majd megtaláljátok a leíródobozban itt a videó alatt. Oda bejegyzem, hogy melyik szót, melyik hanggal a K vagy a S hanggal kell kiejteni, ott le tudjátok csekkolni, hogy jól csináltátok-e. Ez a videó ennyi volt. Köszönöm a figyelmet, thank you for being here, thank you for watching and listening. I'll see you next week. Bye for now, sziasztok!